Üdv mindenkinek! Egy újabb videóval jelentkezem, ezúttal egy olyannal, ami kifejezetten arról szól, amiről ez a csatorna kell, hogy szóljon. Egy bizonyos életkor feletti életmódról, mozgásról, sportról, táplálkozásról, regenerációról, és egy bizonyos mentális állapotról, ami kell ahhoz, hogy megfelelő eredményeket érjünk el. Be fogok nektek mutatni ma egy kliensemet, aki több mint egy éve jár hozzám. Gyurinak hívják, 67 éves elmúlt, tehát most már sajnos elég közel a 70-hez. Azt kell tudnotok róla, hogy körülbelül ez alatt az egy év alatt, kicsivel több mint egy év alatt, nagyjából teljes mértékben megváltoztattuk a testkompozícióját. Mikor megkeresett engem, akkor elég komoly testzsír százalékkal rendelkezett. Első lépésben ezt leadtuk. Nagyjából ilyen 73-4 kilóra lefagyott, 75, valami ilyesmi. Utána elkezdtük az izmosítási folyamatot, ami ugye kezdőknél lehetséges, menet közben is, hogy miközben adja le a testzsír százalékot, már egy kicsit izmosodik. Ugye haladóknál ez nem nagyon működik a kettő együtt, kezdőknél igen. Tehát miközben Gyuri adta le a testzsírját, közben azért már szedett fel izmot, tehát ne azt gondoljátok, hogy villámgyorsan szedett fel 15 kg izmot, ugyanis jelenleg Gyuri ismét 90 kg, ezúttal viszont egész más külsővel. Szinte minimális testzsírral, sokkal több izomtömeggel, jobban érzi magát, jobbat tesz az önbecsülésének, a habitusának, aktív lett, sokkal jobb minden. Fogjátok látni, hogy milyen Gyuri, még egyszer mondom, közel 70 évhez. Gyuri egyébként nagyon fegyelmezett. Ha azt mondom neki, ezt tegye, azt teszi. Így edzen, úgy edz. Így kardiózzon, úgy kardiózik. Minden, amit mondtam, egyből megcsinálta. Semmiért nem kellett könyörögni, nem kellett kétszer mondani neki. Ha változtattunk valamin, akkor azt ő egyből csinálta. Le a kalappal előtte, látni fogjátok. Irány a Budaörsi Fitness 5. Megmutatok nektek egy edzésünket, csak zanzásítva. Ha érdekel titeket, hogy ez a 4 szempont pontosan hogy áll össze, akkor kövessetek, iratkozzatok fel a csatornámra, és a közeljövőben, a következő videókban minden egyes szempontot részletesebben át fogunk beszélni. Látni fogjátok, hogy mit kell tenni azért, hogy ilyen eredményt érjél el, mit kell tenned neked, és mit kell tennem nekem. És már is megvan az eredmény, csak egy kis fegyelem kell hozzá, és látni fogjátok, hogy nem annyira nehéz, mint ahogy ezt az emberek gondolják. Várlak titeket ma is, és a következő videókban is. Ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok! Úgyhogy csak annyit szeretnék kérdezni, kedves Gyuritól, mennyire megterhelő neked ez az egész komplex mozgásforma? Edzés, súlyzós edzés, kardió, kerékpár. Hát őszintén elmondom, amikor ide jöttem, akkor megterhelőnek éreztem. De Ákosnak a szakmai segítségével egyre többet és többet bírtam, és ma már úgy vagyok vele, hogy nem annyira megterhelő, viszont kifejezetten élvezem azt, amikor eljutunk egészen addig a határig, amit már nem bírok tovább csinálni, mert tudom, hogy ettől fejlődök. És a táplálkozás mennyire viselhető? A táplálkozás... Mennyire szigorú, mert sokan azt szokták mondani, hogy csak akkor lehet fejlődni, hogyha csak csirke, csak rizs, csak brokkoli. Így táplálkozol el, vagy eszel sokkal változatosabban, gyümölcsökkel, többféle hús, halak, többféle szénhidrát? Igen.
sokféle szénhidrátot és gyümölcsöt eszek, és nagyon odafigyelek arra, hogy a protein és a szénhidrát összetétel az milyen, tehát csak minőségi kaját eszek, viszont mindenfélét. Tehát arról nincsen szó, hogy mondjuk nagyon egyoldalúan táplálkoznék, tehát kifejezetten odafigyelek arra, hogy hogyan táplálkozok, és ez segít. Tehát ez segít, kifejezetten látszik az, hogy izmosodtam az elmúlt egy évben. Körülbelül azt mondom, hogy egy ilyen legalább egy 5 kg izmot fölszedtem, nem tudom, hogy és mennyit adtál le zsírba? Zsírba pedig, legalább nézzétek, akkor elmondom, hogy mi volt. Ide jöttem körülbelül 90 valahány kilósan. Nem mentem egész 75 kilóig. Akkor leadtam a zsírnak a nagy részét, és azóta visszatöltöttük, és a nagy része izomba jött vissza, most 90 kiló vagyok. Ezt láthatjátok. Tehát az izomtömeg nőtt, igen. Testzsírszázalék brutálisan csökkent, de erről még mesélünk többet. Igen. Köszönjük, Gyurikám! Mutassunk egy biceps pózt! Na srácok, ennyi volt a videó, remélem tetszett. A következő videókban fogunk a részletekről beszélni. Még egyszer mondom, hogy ha szeretnétek ezeket látni, iratkozzatok fel a csatornámra. Várlak titeket a többi videóban, és ha bármi kérdésetek van, érdekel valami, kétségeitek vannak, de legyenek, írjátok meg kommentbe, és iratkozzatok fel. Köszi, sziasztok!